sziasztok, hellóztok, itt a lejátszóknak, és a keverőpultoknak, sziasztok mindenkinek, itt újból a lejátszóknak, és a keverőpultoknak, hellóztok mindenkinek, szombatnak, nagyról visszatértem, itt a lejátszóknál és a keverőpultoknak, hellóztok, sziasztok, élőben, sziasztok, hellóztok. Ismerős ez a zene valakinek? Film is volt erre a zenére. Sziasztok, hellóztok! Itt a keverőpultnál és a lejátszóknál. Sziasztok! Új fénytechnika. Egy új fénytechnika, hangtechnika az a régi, de a fénytechnika az új. Sziasztok, hellóztok! Itt a bázisban. Ismerős ez a zene? Még a 90-es évekből. Az X-Aktát zenéje, még film is volt ez a zenéről. Sziasztok, hellóztok! Itt a lejátszóknál. Szombat, élőben van. Igen, ismerősnek hívják. Ez egy nagy film volt. Én, mint DJ, Anton, feldolgoztam nektek, és összemixeltem. Most ezt a zenét lejátszom nektek, itt a lejátszóknál és a keverőpultoknál. Sziasztok, hellóztok! Egyik DJ se játszotta le, de én most összemixeltem és lejátszottam. Egy filmzene volt, még a 90-es évekből volt ez a zene. Sziasztok! Itt a lejátszóknál és a keverőpultoknál hellóztok mindenkinek, üdvözlöm, itt a bázisban. Egy filmzene volt, még a 90-es évekből volt ez a filmnek a zenéje. Most itt a lejátszóknál és a keverőpultoknál összemixeltem, csak nektek a YouTube-ra. Sziasztok, hellóztok! Itt a lejátszóknál és a keverőpultoknál. És 2000-es évekből is volt egy zene, amit most összemixelek. Hellóztok! Emlékeztek még ennek? Hellóztok! Itt a lejátszóknál. Itt a bázisban. Emlékeztek még erre a zenére? Ez a 2000-es évek zenéjére. Sziasztok! Emlékeztek még? Hello! Még a 90-es évekből én mixeltem össze nektek legelsőnek. Emlékeztek még? Ez meg a 2000-es évekből. Sziasztok, hellóztok, itt a lejátszóknál. Mindenkinek. Új filmtechnika, a hangtechnika nem változott. Itt a lejátszóknál és a keverőpultoknál. Emlékeztek még 2000-es évekből? Alapévő, hellóztok! Akkor nézzük a filmzenét, még a 90-es évekből. Emlékeztek még? Hellóztok! Itt a lejátszóknál. Még a 90-es években volt egy filmnek a zenéje. Most feldolgozták.
és összemixeltem nektek. Meg a kétkedvesérekből, alfőből vagy ítőből, megosztott, itt lejátszott. Én, aki regensenek összemixeltem, és megyünk vissza 90-es évek filmzenéjével. Az éjszakán. Itt nektek összemixeltem. Sziasztok, először, itt lejátszott. Most nektek összemixeltem. Sziasztok, először. Ez egy rövid mixor. Legközelebb hosszabb mixert fogok csinálni. Sziasztok, először. Elköszönöm. Ez volt a legelsőnek a mint DJ Phantom. Összemixeltem nektek. Nézzétek meg a filmét. Ennek egy filmnek volt a zenéje. Emlékeztek? 90-es években elhoztam. Itt a lejátszottam, és a kezelőpultot. Tudom mindenkinek elhoztam. Emlékeztek fel? Elhoztam, itt a lejátszottam, és a kezelőpultot. Emlékeztem nektek a filmzenek a 90-ésektől kezdve megelsőn én DJ Phantom mixeltem össze. Az X-Factor zenét, sziasztok, először, de máskor hosszabb mixet fogok csinálni nektek. Emlékeztek meg? Elhoztok még egyszer, itt a lejátszottal én voltam, az adásomnak összemixeltem, mint DJ Phantom, itt a bázisra lejátszott kezelőpróbban. 90-es évekből, ebből film is volt, az X-Factor, mint DJ Phantom, én legelsőnek összemixeltem, az elhoztok, sziasztok! Legközelebb hosszabb mixelni, sziasztok, elhoztok! Itt a lejátszottam, először, sziasztok! Az X-Factor zenéje 90-es évekből. Legelsőnek DJ Phantom. Én mixeltem nektek össze, itt a lejátszottam, a keverőpultoknál. Sziasztok, máskor összemixeltem.
ezért az itt szokták az előnyek. Itt a lejátszóknál. Én, mint DJ Fantom legelsőn, én mixeltem össze. Az X-Actán zenéje volt. Senki, csak én, mint DJ Fantom, én mixeltem össze. Még a 90-es években. Máskor csináljuk egy hosszabb mixet. Ez volt az X-Actán zenéje a 90-es években. Máskor jövök egy hosszabb mixet. És csak beköszöntem nektek. Sziasztok, felősztok. Itt a keverőpultoknál. És a lejátszók 90-es években. Filmzene volt egy X-Actán. TV-be is meg. De most én összemixeltem nektek. Sziasztok, felősztok. Itt a bázis, új fénytechnika. Köszöntöm, sziasztok, először itt a keverőpultok és a lejátszókat. Én legelsőnek bemixeltem nektek az X-Actán zenéje még a 90-es években.
és fántomos bemutattam a búzsókon a bázisban. Sziasztok! Emlékeztek még? Még film is szólt erre a zenére. Legközelebb hosszabb mixelje. Sziasztok, hellosztok! Itt a lejátszóknál. A legelső mixeltem, itt a bázisban. Új drinket utálnak. Sziasztok! Legközelebb hosszabb mix lesz. Csak köszöntem, sziasztok! Itt a lejátszóknak a terelőtőket. A 90-es években volt egy összemixelve. Legközelebb hosszabb mix lesz. És újabb zenék a 60-as, 90-es és a 70-es évekből és a 2000-es évekből vissza fogunk ülni. Sziasztok, helyosztok!